Eltávolodás érzés, mindig azt akarják ezzel érzékeltetni, hogy a szereplő vagy a történet, a cselekmény szempontjából most már kiválik ebből a dologból, és elmegy. Ugye a film végén ezek egyre távolabb, ez az amerikai filmesek ezt aztán később megfejelték azzal, hogy a kamerát megmozdították, és nem csak megmutatták ezt a hatalmas teret, hanem elkezdték fölfele is egy úgynevezett kránon vagy daron megjelenni a kamerát. Ezáltal megváltozik az egész perspektíva, hogy ezt a képet látjuk, és még inkább eltávolodunk elmentünk. Tehát egyfajta távolságot tud mutatni a totál. Tehát sok-sok jó dolgot elmutatott, tehát a totál képet erre használjuk. Annyit teszünk, hogy lerakunk egy kamerát, és azt mondjuk, hogy kint vagyunk az Alföld közepén, és hogyan komponálom meg azt a képet. Fogom, és azt csinálom, hogy egész egyszerűen elvágom, középen elfelezem a képet, az alsó részen látom magát a földet, a felső részen látom az eget. Vagy úgy komponálok, hogy az alsó részen leszorítom, tehát kicsit megemelem a kamerámat, alsó részen leszorítom a talajt, fölé rakom az eget, amit szinte az egész teret betölt. Ha a szabadságról szeretnék mesélni, akkor valószínűleg fogok egy olyan képet komponálni, hogy többet látok az égből, a felhőkből, ne adj Isten madarakból, egy kicsit emeljünk a gics felé is. A napra már nem is merek gondolni. És ennek az ellenkezőjét teszem akkor, hogyha lefele billentem a kamerát, és valamiféleképpen a Földet a teljes súlyával kitöltöm a képet. Na ez a nagy totál, ugye, amiről beszéltünk, de gyakorlatilag mármilyen furcsa, ez egy amerikai után. Csak egy két alapról van szó. Elkezd biciklizni, és ott ér véget a kép, és én elkapom, és szépen követem, ahogy biciklizik, ez egy klasszikus shrank. Tehát ez a shrankelés, amikor a kamerával egy ilyen panoráma mozgást végzek. Ez jobbra vagy balra. Hoppás. El tudjátok képzelni egy ilyen képet, amikor a főfénye az zöld? Például a Matrixban. Vannak egész jelenetek, ha megnéztek a filmet újra, ahol a világítási konstrukció úgy van megcsinálva, hogy gyakorlatilag úgymond nem színhelyes a kép, hanem valamilyen irányba tudatosan el van vinve. Teddy egy sárga fóliát? Bármelyiket. Ezt még el is tudom fogadni természetesnek. Lehet egy olyat csinálni, hogy teljesen megvontod a nézőt, és őt is beleviszed ebbe, hogy fogalma sincs, hogy most mi van, hogy ő is azt érzékel, hogy valami nagyon nem stimmel. Tehát akkor lehet. Tehát erre mondtam azt egy 20 perccel ezelőtt, hogy minden szabály azért van, hogy az áthágható, hogyha indokolt.